Törtem az egyiknek. Én az anyját mindjárt eltöröm. Honnan lőtt? Ott a gyerek. Nem is látom. Jaj, szegény. Jaj, szegény. Heh. Akkor meg kell baszolni. Van egy a toronyban. Milyen easy. Ketchupos. Baszd meg! Én is rálőttem pont! Geci! Itt van valahol, itt van rajtam. De kilő a sniper! Kilőtt a sniper, ki mennek rá. Oda utáltok szaladni. Szerinted meg tudom oldani, hogy... Mi van puszi, geci? Ja, megvan. Nagyon szép. Itt van bent. Azok nincs tűzszerem. Megvan. Megvan. Easy. Ja, az igen! Ott is van, baszd meg, ott is van. Az meg nem... De, úristen, fel is állt egy kicsit, már érzem. Mint ha mindig is ezt játszottuk volna olyan. Mint ha nem ma indítottuk volna el először, ez olyan most nekem. Szerintem amúgy máshogy elindítottuk el. Szerintem. Igen, lehet, igen. Durva. Meg kell énekelni egy izomból vívásra. Szerintem én erre kiverem. Szerintem máma erre verem. Lehet, ma Loopolva nézem a Victory feliratot és erre verem, bazzeg. Én a Victory-ra, Victory, 7 kill, úristen! Úristen, mi nyertünk? 6 kill! Úristen! 7 elimination, úristen, spriccelek, ne! Heted, úristen, tényleg, heted, Úgy kell, hogy egyet, 2-t, 3000 damage! Azonnal geci, olyan durranak 3000 damage-től. Geci. Az egész szoba olyan geci is lesz tulajdonképpen. Check weapon and gear, and weapon and gear-ek weaponje, meg weapon gear-jének a weaponje. Azt a kurva! Hát az el is halt. Itt a gyerek, Rob, itt a gyerek! Szétlőttem. Ne. Lelőtted? Aha. Geci! Au, vannak itt Rob. Persze. Au. Kaptam egy kopot. Baszd meg! Üljetek le. Egy down. Kettő down. Geci! Itt egy gyerek jön rá. Vagy Baszd meg! Lelőttem mind a kettőt, kutya! Oda ugrunk, mi a fasz? Nem én, nem oda akartam, ide akartam hozzá. Ja, oda? Baszd meg. Nagyon sokan mennek ide, jövünk le inkább. De a tetőre nem ugrottak, Robi, tetőre nem ugrottak a tetőre. Nem ismerek oda. Jaj, szegény, hogy lefeküdt aludni. Csicska, gyászkereszt!
Én buzi vagyok. Hogy a csávó? Ah! Basz meg! Dami! Surprise! Hahaha! Ne! Oh, mi van, buzi? Istenem! De meg lettél csicskítva, te büdös román féreg. Megvan a haverja. Futott egy gyerek. Megvan. Az Ó, tesó. Baszd meg! Olyat lőttem. Majdnem elhúgyoztam. Nem tudom, hogy hol van a csávó. Anyád! Hogy? Mi van? Mit akarsz? Megijesztesz a sarokból? Megetettel pitbull kutyákkal? Meg ilyenekkel? De beszartam a csávótól, te jós. Hát, úgy széttettek, bassz. Valahol ott volt a haverja. Egy milyen kár? Nagy kár? I love... Geci! Ide is raktam egyet ajtóba. Hopp, egy halt. Itt oldal. Hopp, annak tört. Hát az meg fog halni. Csicska! Tönkre ment minden, bizonykel, de nem voltál még néger. Persze, mivel lesz kutya? Gec, ezt láttam, bazd meg. De vagyok. Értem. Gyere el az alsó szintrétre. Valahol nem tudom. Nem is láttam egyébként, ez fura volt. Jeffrey on Dahmer. Ja, mert be volt támasztva, azt azért. Géget. Mindig ugyanaz a karakterre jövünk. De csak már a legjobb barátok vagyunk. Úristen Márk, hát egyszerűen királyok vagyok. Ja. Sámán is. Azon. Ja, halloklik, mint az állat. Istenem, geci. Ez komoly comeback. Na nagyon fura, nem itt olyan fura. Nem tudom. Ki kell tapasztalni a játékot. Az konkrét öcsé. De rendesen akad, vagy én nem tudom. Hűha.
Nézzétek már a kis csicskeket. Szétbasztom a népet! Na. Konkrétan folyamatosan előre desselni akart és rúgni, de nem tudott. Én nem tudtam kidodgyolni. Na, most meg ketten jönnek, Jászmin. Lukadat kinyalhatom. Schnabel! Eltűnik a Centurion, bro! Úristen, tesó, ülj már le! Uff! Gondolom magamban recskát már. Az kom. Ne hagyd meg, tesó! Ne, kidesseltem! Valószínűleg mit? Megint olyan komolyan venni a gatyázást. Az kam volt? Mibe akadtam belőle? Ha! Bocs! Az kam! Tobi! Geci! Azt mondja, kettőnek bead... Vagy kapcsiatom elújni. Csak nem tudom, hogy kell izélni. Görgőt használni. Két ugyan. Azt a kurva! Most látszik, hogy soha nem volt izé. Most már laptopokon többféle is így van. Az a loading is ilyen rák, de jó ég. Oda 81-es, 44-es a loading-es rák. Ne, revenge! Ne bazd meg! Geci! Úristen, bazdmeg, mit megyek, haver? Nagyon komoly volt. De jó Isten! Havaj utazás, napi 150 000 forintot, vagy 4 karton sportszeletet nyerhet. Az ilyen 4 karton sportszer azért durva lehet. E-mail cím. E-mail cím megerősítés. Én sose nyertem még ilyennel, mozis egyen nyertem már. Azzal én is. Még egy Azzal mozi sem. jegyet. Túl sok minden. Promóciós kód, FKE. Illetve egyszer nyertem egy izét, Mercedes, de eladtam neki el a ráknak a fos. Jó, mondom, mit baszod a seggemet. Ennyi, BAZD MEG! Hogy oda tettem? Bazd meg! Elkapott a fos. Igazából semmit nem hagy abba konkrétan a csávó. Az eladtam, nem? Ja, de most abba. Magyar csapát nem láttam. Oda lököm a falnak. Ó, bazd meg, oda löktem a falnak. Nice. Csicska! Már angol vagyok már, bazd meg. Lassan már angol reggelit fogok enni. Az amúgy nagyon undi szerintem. Szerintem nagyon finom. A pub meg ezek a szarok. Persze. Tényleg? Az jó. Hát ez így konzerv, oda van borítva, mellé a tojás. Na. Kolbászom. Ó, nem. Számomra nem tanok. Jó, nem tudok megütni.
Annak a balisztán fel tud valamelyik Ú, őtök baj. menni? Messze vagyunk. Bejött. Megmentettél. Hát te nem. Cuka! Azt meg hát... Azaz. De béna vagyok, Geci. Hát, de viszont rarmosátok. Akkor is a tök Szégyen! játszik. Csak segbe jó. Az baj, hogyha oké, csak hogyha nem fejre megy, ugye akkor az gázos. Dehogy is gázos. A fejre kell lőni, bazdmeg. Ó, haver! Hope to save your life! Basszak, egyszerűen király végképp a játékba. Kár, hogy nem tudok veszíteni. Annyira jó rossz érzés. Hát az mindig rektelni fog. Ne foglalják diszpont. Fuck. Ó, nagyon sok. Nyomorék. Ott knej is van. Ne. Nem tudom megütni a knejéssel a csávó. Bocska. Nem már mindig számít a izé. Szopó. Szopó. Azeg, mit megyek, tesó, mit megyek most? Úgyis a 9-2-es stattal. Leborult a karácsonyfám. Már nincs karácsony, azt mondja Tita. Jó, ilyen sokáig tart. Azt a... Ja, hogy az meg csak szórja a heavyket. Ó, most már értem. Aha. Mi a gecit akartól? Faszomat a szátokba belenyomom. Kem. Szar. Persze. Hogy ütött az meg? Díg! Az mi volt? Annyira mellém ment. Szacska. Mindig kell valamit enni ez mellé, a szarjáték mellé. Fahaszki van vele. Jó. Tökreg egy. Az igen. Kis tépe. Jaj. Gec! Kurva anyáda! De megkapta a fasz, te jó így. Bevágtam egy deflectet is. Azt a kurva!
Mi van? Get wrecked! Bocs. Dög. Az kurva jó. Ja, bocs. Néztem a Macy videóját, ez a skopos, a Rainbow Six-ben mennyire, hogy hívják, nagyon durva. Ja. De bárki a játék durva, szóval. Nem úgy durva, hanem ez maga ez a... Hú! Kutya! Annyi! Most mindjárt neki. Krekkes voltam! Krekkes arabusa voltam, bro!